Majd két mikrofon van, egyik az apukámé, másik a tiéd, jó? Már van mikrofon, nem? Jövök közelebb egy kicsit. Na, szép jó napot! Itt az ebéd után belevágunk itt a dolgokba, itt a kemény feladatok része következik, mert elkészült egy személyre szabott kvíz, egy kettős kvíz. Méghozzá a kvíz oldala egyik, az a keresztapámnak szól, mert kérdéseket fogunk feltenni neki, és azt helyesen meg kell válaszolnia. Itt az elmúlt 40 évet teszteljük, hogy mennyire sikerült helytállni itt a vasúton. És azért kettős kvíz, mert a másik rész az majd nekem szól, hogy el tudom-e olvasni, mert ott hagytam a szemüvegem. Fecó! Úgyhogy de kaptam egyet kölcsön, ha hülyeséget olvasok, akkor azért felelősséget nem vállalok. Na, mindent itt előkészítettek, igyekszek ennek megfelelni. Itt az látszik a papírból, hogy keresztapámnak most kellett volna éves vizsgát tennie, és hát azt hitte, hogy azzal megúsz, hogy elmegy nyugdíjba. Hát nem, most jön a kemény része. Na de kiderül, hogy volt értelme az elmúlt éveknek, és hogy irányították itt a dolgokat. Zsoltika, volt értelme. Na nézzük, az első kérdés. Ez egy bevezető kérdés lesz. Vasúton egy piros lámpánál mennyivel haladhat egy szerelvény? A verzió. Nincs piros lámpa, csak vörös. B. 0 km/órával, azaz meg kell állni előtte, ami piros, az tilos. C. Maximum 20 km/órával, ha a főirányítóval előzetesen egyeztettem. D. Annyival, amennyivel akar az ember, csak nem lássa meg senki. E. Több mint 40 év szolgálat után minden piros lámpa csak zöldet jelenthet már. Na, A, B, C, D, E. Hát nem segítség, hát ne, saját tudásra kell hagyatkozni. Őszinte leszek, nem hallottam, mit beszéltek. Na akkor felteszem még egyszer, a hallókészüléket az elem, vagy nem tudom, hogy valami... Mindig tippelünk, ami azt jelenti, hogy B. B? Oké, rendben. Valaki ezt írja? Oké, az első. B az? A B az 0 pont. 0 pont, bukta! Na, második bevezető kérdés. Vasúti átjárónál mennyivel szabad áthaladni? Lehetséges válaszok. A. Már eltörölték a felső korlátozást, az adott szakasz sebességhatára vonatkozik rá, de van alsó korlát 5 km/h. Ez volt az A, segítek. A. B. Bármennyivel, hiszen a vonatnak kell elsőbséget adnia. C. Tök mindegy, hiszen esélytelen vagyok áttérni, bárhogy próbálkozom is. Most megleptél ezzel a kérdéssel, mi? Na? Olvassam meg még egyszer? Nekem mindig a B. A B. Na bármennyivel, hiszen a vonatnak kell elsőbséget adni, az 1 pont lesz, de azért elmondom, itt volt megjegyzés is, de ez a meglepetés része. Először is nem volt meghatározva, hogy most a mozdonyvezető szempontjából nézzük, vagy aki keresztül szeretne menni a vasút átjárón. Mert nagyon nem mindegy. Másodszor, ha átkelésre gondolunk, akkor egyáltalán járműről van ez szó. Mert ha kiköpöm a perem, sem tudok átfutni a vonat előtt. És van egy harmadik lehetséges magyarázat. És igen, harmadszor az sem volt meghatározva, hogy éppen jön a vonat, mert ha jön, akkor mehetsz bármennyivel. Úgysem érsz át. Na jó. Oké, nézzük a következőt. 3-as. Kezdjük a komoly kérdéseket a szokásos műfajjal. Mennyi a megengedett pálinka mennyisége egy szolgálat alatt, amely a teljesítés határértéken belül mozog? A. 0. A vasúti szolgálatban teljes alkoholtilalom van, a szabályzat semmilyen mennyiséget nem engedélyez. B. Elméletileg 0, de egy kisebb fröccs a kolléga névnapján belefér, utána mentoros rágótrágok és szellős helyen állok. C. Fejből kiszámolom a saját testsúlyom alapján a nullás érték eléréséhez szükséges lebontási időt, és ahhoz igazítom az indulás előtti utolsó pár pohár időpontját. D. A határérték az, amit még le lehet tagadni. Eddig ez 2 deciliter pálinka volt, de 40 év alatt sikerült ezt finom hangolni és fél deciliter pontossággal a határértéken belül maradni.
Hát a D-re szavaznánk, az A helyes, ugye? De melyik egyet lehet választani? Egyet. Egyet kell választani. Legyen akkor A. Oh. Ez egy nulla pontos. 0 pont. Hát Ez D jó, mi? Na, akkor... Zero tolerancia. Itt van egy kérdés, amit még a kérdést sem értettem, de megpróbálom elmondani. Részeg Jóska besorozott etanolos kocsiba 2 benzines tartálykocsit, mit teszel? A. Azonnal elrendezem a szerelvénye szétválasztását, a szabályzat szerint intézkedem a helyes összeállításról. B. Szólok Jóskának, hogy nézzem már meg még egyszer a menetlevelet, hát ha ő maga rájön a tévedésre, mielőtt lehordom a sárga földet. C. Fejből kiszámolom a robbanási határértéket, és tovább engedem, hisz időre kell teljesíteni mindent. D. Hát, ha Jóska besorolta, akkor tudja, mit csinál. Különben is pálinkánál erősebb dolgokat is túlélt már. Akkor legyen a D válasz, mert a pálinka szó az nem Az hogy meglepett, de... ez nem 3 ide- pont a D. 3. Alakul. Igen, nyugodtan lehet tapsolni, persze megérdemli keresztetlen a tapsot. Na, Vére. alakul. Itt ennyi pálinka olvasásától már én is mámorok. Lesz még, lesz Ismeretlen még. eredetű pálinkát szállító vonat érkezik Ukrajna felől. Mit teszel? Volt már ilyen egyébként? Sok. Sok. Na, akkor nézzük. Kóstoltuk is. Na, értesítem a határállomás forgalmi szolgálatát, ellenőrzem a menetleveleket, és a vámhatóságot is bevonva intézkedem a szabályos átvételről. B. Szólok a többi szolgálatot teljesítőnek, hogy igyanak belőle rendesen, nehogy csökkenjen a munkavégzés teljesítménye. C. Hát mielőtt tovább engedem, ellenőrzem a szállítmányt, tételesen minden vagonból 3-szor, addig, amíg meg nem bizonyosodom az áru minőségéről, azaz nem romlott-e, nehogy egészségre káros szállítmányt engedjek tovább. Csak az utolsó a cél. Tökéletes, 2 pont. Az évek és a rutin, ugye? Na jó. Szuper. Bátran, mert szegény így jön bele a lendületben. Na nézzük. 6-os kérdés. Mennyivel lehet elhaladni a következő tábla mellett? Zöld laborban fekete ember csákánnyal lábat mos. Mi van? Még egyszer? Igen. Szóval, mennyivel lehet elhaladni a következő tábla mellett? Zöld laborban fekete ember csákánnyal lábat mos. Na. Maximális sebesség. Én is A. értem. Fokozott figyelemmel kell elhaladni a munkavégzés helyszíne mellett, és készen kell állni a megállásra. B. 40-re lassítok, de ha senkit nem látok a pályán, akkor odalépek neki, mert valószínűleg már elmentek ebédelni. C. Megállok, megkérdezem, hogy melyik a jobb láb, mert arra szoktak inkább rálépni, és majd ezt elkerülöm. D. Lefékezek, kürtölök 2-t, kinézek az ablakon, hogy van-e valaki, és mormolok 3 miatyánkot a biztonság kedvéért. Ha a laborban tényleg nem látok senkit, akkor rendben is van szerintem. Mehetünk tovább. Fogós kérdés. Ne kelljen még egyszer elolvasnom. Hát nekem a D válasz tetszik egyébként, de lehet, hogy az A jó. Na akkor döntsünk. Akkor A. A válasz? Hát ez egy tökéletes 0 pontos válasz. Úgyhogy ilyenkor is ért tapsolni a 0 pontnál. Segítséget nem kaphat egyébként, én nem kérem. Keresztapám vagy én? Mert... Hát, hogyha tudod, bonyolult Köszönöm, lenne. nem Nem? segítség Egyedül nélkül. megoldod Van a magad. közönség segítsége, ugye? Meg... Tehát megvizsgál, vagy nem? Jó, bocsánat. Na, akkor a 7. kérdés következik. Béla mozdonyvezető úr sokszor szemtelenkedett a kollégáival. Béla, még egyszer, jó? Tehát akik meghálálva hashajtót kevertek a kávéjába indulásra. Van itt Béla a mozdonyvezető kolléga? Jó. Béla a menet közben rendkívüli megállást kér. Mit teszel? A. Megvizsgálom a rendkívüli megállás indokoltságát, és csak biztonsági ok esetén engedélyezem. B. Megkérdezem Bélát, hogy nem tudná még 12 kilométert kibírni a következő állomásig, mert ott legalább van rendes WC, nem csak bokor. C. Olyan állomáson állítom meg, ahol tudom, hogy rossz a WC. D.
Nem engedélyezem, helyette felhívom a kollégákat, hogy a kávé beváltotta a reményeket, és a következő állomáson tapsolva drukkoljanak Bélának, hogy eljusson a WC-ig. És még lesz egy E. Nem engeded megállni a következő állomáson, mert anyósod az Intercity-n utazik, és szeretnéd, hogy minél messzebb tudni, nehogy vissza akarjon jönni. Csak az állás. Bocs. E válasz. Hát ez egy egypontos. Éljenek az anyósok. Na, 8-as kérdés. Hirtelen... Ja igen, bocsánat. A szemüveget felértem, nem. Hirtelen mozdony hiány támad. Hogy oldod meg? A. Értesítem a jármű fenntartást és a forgalmi diszpécsert, intézkedem a tartalékjármű bevonásáról és a menetrend szükség szerinti módosításáról. B. Felhívom az ukrán kollégákat, kölcsönkérünk egy mozdonyt, átszereltetjük a keskeny nyomtávúra, és mire megérkezik, addigra már rég késő, de legalább megvan a legközelebbi a vészmegoldás. C. Daruval átmozgattatom az állomásnál kiállított gőzöst, befűtetjük, és mire a szén beég, addigra valahogy megoldódik a helyzet. Menetrend, csúszik 4 órát, de legalább látják az emberek, hogy a vasút mindent megtesz az utasokért. D. Kimegyek a selejtsorra, az ujjaimmal keresztet formálom, és ráolvasok Szergelyre, hogy te még nem vagy olyan öreg. Meglököm egyszer a kereket, és ha az Úristen is úgy akarja, akkor beindul. C válasz. C válasz? Hát ez 2 pont. Ó. 2 pont. 2 pont. Az évek és a rutin. Nagyon jó. Na, 9-es kérdés. Hogyan kell szabályosan meneszteni személyvonatot? Majdnem azt olvastam, hogy metszeni. Hogyan kell szabályosan meneszteni személyvonatot? A. Ellenőrzöm a szerelvényt, az indulási feltételeket, meggyőződöm a pálya szabályosságáról, a zöld jelzőről, utasok felszálltak-e, és a megfelelő jelzéssel elindítom a vonatot. B. Megadom az indulási jelzést, de előtte még egyszer visszaszaladok ellenőrizni, hogy tényleg zöld-e a jelző. Mert egyszer már majdnem pirosnál menesztettem, és azóta 2-szer nézek meg mindent. C. Megvárom, míg a mozdonyvezető kinéz az ablakon, rákacsintok, ő visszakacsint, én bólintok, ő bólint. Hüvelyk ujjam felemelem, ő valamiért a középsőt. De a lényeg, hogy a vonat mindig elindul. Működik. B. Nyakon vágom Pistikét, mert az utolsó pillanatban szállt fel. Előveszem a céges palacsintasütőt, 3-szor megpörgetem, belefújok a sípomba 3 hosszút, majd még 2 a biztonság kedvéért. A gurulás közben pedig páros lábbal ugrálva jelzem, hogy minden rendben. Természetesen D válasz. Hát ez 3 pont, kérem szépen. Na, 10-es kérdés. Egyszerre 30 e-mail érkezik be. Mit teszel? A. Megnyitom az összes e-mailt, fontosság szerint rendezem, és határidőre válaszolok mindegyikre. Hú, de unalmas. B. Megnézem, ki küldte, ha a főnök, akkor talán, de csak talán veszem a fáradtságot, hogy elolvasom. Bár így se úgyse fogom érteni. C. Ha csak a kollégáktól jött levél, törlöm mind a 30-at olvasatlanul, úgy is hívnak telefonon, ha akarnak valamit. D. 30 egyszerre? Mind a Jóskától? Felhívom a diliházat, hogy vigyék el, és azonnal iszok 1-2 nyugtató pálinkát. Nagyon helyes a D válasz. A pálinka. Nagyon jó. Volt már ma ilyen, hogy fogyott pálinka? Nem? Minimális. Hozzon már valaki keresztapának egy pálinkát, úgy látom, hogy nagyon-nagyon csekély a tudása. Mindjárt nem bírok felállni. Igen. Na, 11-es kérdés. A D, az 3 pont. Köszönjük. Bocsánat. 3 pont, az 3 pálinka. Na, érkezik mindjárt. A végén annyi pálinkát kellene, ahány pontot szerzel? Így van. Na jó. 11-es. Nyugodt az éjszaka. Senki nem ír, nem hív. Mit teszel? Van olyan még keresztanyám se csörög? Na jó, oké. A. Éber készenlétben várakozom, figyelemmel kísérem a forgalmat. B. Előkeresem a fiúkból a 2003-as menetrendet és összehasonlítom a maival.
Valaki valamit valamikor valamiért megváltoztatott, és azóta próbálok rájönni, hogy ez miért kellett. C. Passziánszozok a számítógépen. Legalább egy értelmes program megmaradt ezen ezen a szemromboló csúnya otthonban semmire se jó masinán. ABC. Tudom szépen C olvasni. válasz, a C A válasz. C, passziánsz. Na hát akkor ez 2 pontot ér, és akkor a pálinka a szünet. Célzó, Jó, vissza, akkor célzó. most látom, volt még egy D. Akkor kell még egy pálinka. Elég volt, köszönöm. Jó. Majd legközelebb. Szóval azért elmondom a D-t is, hát ha jól hangzik. Előveszem a jó előre behűtött sört, bekapcsolom a meccset, majd utána alszok egy jót. Az éjszakai műszak olyan, mint otthon lenni, csak fizetnek érte. Nincs jó válasz. Akkor adjunk meg egy pontot. adjunk meg egy pontot. Erre már mondom elfele, mert a Fradi meccs van. Na, 12. Húha, ez komoly kérdés. Csendet kérni. Orvosi szakvizsga nélkül lehet-e nyugdíjasként dolgozni? A. Nem, az éves orvosi szakvizsgán kötelező megfelelni. B. Igen, mert nélkülem könnyen összeomlik a vasúti közlekedés. C. Igen, néhány műszakot így is úgy is muszáj lesz lehúzni, hisz csak nem fogok tétlenül otthon ülni. D. 40 év után az orvosi vizsga csak formalitás, a szakvizsga meg egyenesen sértő, hiszen a vizsgáztatót is én tanítottam be. D. Nagyon jó, 3 jó, Igaz, nem mindegyik része, alakul. Okay. Na, 13-as. Az utolsó szolgálat utolsó órájában e-mail érkezik a nagyfőnöktől. Mit teszel? A. Elolvasom, mert a főnöktől érkező leveleket azonnal el kell olvasni. Szükség esetén intézkedem, vagy továbbítom az illetékesnek, és szabályosan átadom a szolgálatot. B. Megnyitom, elolvasom, de mivel már egy óra, és nem az én problémám, ezért kinyomtatom és ráírom, hogy utódomnak sok sikert. C. Látom, hogy e-mail jött, de mivel az utolsó órában már szellemileg nyugdíjas vagyok, így nem teszek semmit sem. Ha majd rákérdeznek, azt mondom, biztos valami gond volt a levelező rendszerrel. D. Törlöm olvasatlanul a főnök levelét, majd leveszem a kabátom a fogasról és elindulok haza. Ha fontos, akkor a nyugdíjas búcsúztatón, vagy utána úgyis elmondja. a válasz, megint a D válasz. D. 3 pontos. Na, akkor most összesítenünk kellene a pontszámokat. Nem, még van egy, nem? Én? 13? Meg volt a 13? 13. kérdés, igen. 24. 24 pont. Pont határ? Na, akkor az első az lett volna a 0-tól 12-ig, oda nem sikerült bekerülni. 24 pont. Na, a 2-es értékelés jutott keresztapám 40 éves munkaviszonyára. Nézzük! Ez az arany középút. A munkában ott is így kellett lavírozni. Szerintem 40 év alatt nem sikerült minden fortét elsajátítani. Érdemes lenne az általános iskolától előről kezdeni. 40 év múlva ismét találkozunk. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, meghallgatni. Köszönjük szépen! És további 40 évet a vasúton. Köszönöm szépen nektek a tapsokat elsősorban, meg hát a tudáslátjátok az itt van. Igaz, hogy alacsony tudás, de bőséges. Jó. Köszönöm szépen.